Sziasztok! Ez a videó arról fog szólni, hogyan készítsünk látványszerű falnézeteket. Ez azt jelenti, hogy hogyan tudjuk falnézetben beállítani, hogy ugyanaz a kitöltése legyen az anyagoknak, mint a 3D-s nézetben látjuk. Falnézetet úgy tudunk felmenni, hogy megyünk a falnézet eszközre, és megnyitjuk a beállításait. Megnyitjuk az általános beállításokat. Itt megtalálható, hogy szeretnénk elnevezni a falnézeteinket. Tehát meg tudjuk adni, hogy mi alapján legyenek ID-zva és elnevezve. Egyelőre nekem ez így teljesen jó, hogy a helység nevét és a nézőpontnak a számát fogja ideírni. Itt be tudjuk állítani, hogy mi alapján milyen magasságban legyen a falnézet, a ját és egyéb elemeket, de ami fontos nekünk, ez a modell megjelenítés. Egyelőre így hagyjuk, hogy lássuk, hogy mi az alapbeállítás. Nyomunk egy OK-t, és többféleképpen felvehetjük falnézetet. Csinálhatunk egyetlen egy falnézetet, illetve a helységnek az összes faláról is tudunk egyszerre csinálni. Most kipróbáljuk ezt a funkcióját. Először azt kell megadnunk, ahova szeretnénk nézni a falnézettel. Ez általában a helység kontúrja. Föl is vesszük a kontúrt, és egyet kattintunk, majd kiadja, hogy milyen messziről szeretnénk a falnézetet fölvenni. Hát érdemes, hogy nem metsződjön bele semmibe, vagy inkább a legkevesebb dologba, és felvesszük. Ugyanúgy, mint metszeteknél tudunk tört vonalat is csinálni, ezáltal segítve, hogyha a metszéseket elkerüljük. Egyelőre nyissuk meg ezt a fürdő 0-1-es nézetet. Itt a falnézetekben már látszik, hogy automatán megcsinálta. Itt a fürdőnk. Így néz ki alapbeállításba, és ezt szeretnénk feltextúrázni. Tehát visszamegyünk a falnézet beállításaira, és mivel nézetbe vagyunk, ezért a nem metszett elemeket kell átállítanunk, hogy textúra kitöltésűek legyenek. Nyomunk egy OK-t, és látjuk, hogy nem csinált semmit. Ilyenkor gubanc van a rendszerben, de semmi gond, ilyenkor az szokott történni, hogy elmetszünk valami olyat, és azért nem látjuk a textúrát, amit nem kellene. Visszamegyünk az alaprajzra, megnézzük, hát semmilyen tárgy nincs, viszont valószínűleg a helységpecsétünk kavar be a dologba. Tehát visszamegyünk a nézetre, és itt Ctrl-L-lel megnyitva lekapcsoljuk a helységet, hogy az ne látszódjon és ne kavarjon be nekünk a nézetbe. Már is látjuk, hogy a 3D-s kitöltés látszik a falnézetünkön. Ezt variálva könnyebben tudunk látványos elemeket csinálni, látványos rajzokat, illetve, ami még nagy előnye ennek a nézetnek, hogy ugyanúgy rá tudunk rajzolni, mint egy rendes rajzra. Föl tudunk venni parapet magasságot, bármilyen feliratot rá tudunk írni, és ezáltal egy egészen látványos, könnyen látványos rajzot tudunk csinálni.